szívében égő békeit szeretet, a jó akarat és az ünnep jelentik a legtöbbet. A tél olyan évszak, mint a többi, de mégis a szépség kitöltött. Nézd meg egy havosztályat, és a szíved dobban egy fáradt. Ilyenkor decemberben, mikor az ünnepet várja minden ember. Nagy csodálatos december, úgy hívják karácsony. Fénytáraszt a szívedbe, gyertek, mint a faám. Kedves öreg december, olyan régen vállal, pihenj meg egy keveset, melegedj meg nálam. Advent, te szép! Advent, te szíved hallgat! Advent, te minden előkészítő, Isten embert összeegítő. Taníts meg hívni, tisztán cselekedni. Taníts meg élni, bűntől mentesen. Taníts meg arra, mindig van csoda, mely láthatatlan Isten szent fiát. Kérlek, segíts meg, édes Isten! Velem legyél boldog ünnepen. A második advent vasárnapon piros palástba öltözött angyal száll le a mennyekből, kezében egy nagy serleget hoz. Az angyal szeretné megtölteni az arany serlegét, hogy te legyen vissza a mennybe. De mit tegyem serlegbe? Játékot, ajándékot, töréknek piros szövés volt a serleg. A nap sugaraiból készült, nem tehet bele kemény, nehéz dolgot. Az angyal észrevétlen, végigmegy a világ összes házán és lakásán, mert valamit keres, tiszta szeretetet minden ember szívében. Ezt a szeretetet teszi a serlegébe, és viszi majd vissza a mennybe. Mindazok, akik a mennyben élnek, fogják ezt a szeretetet, és fényt készítenek belőlem a csillagokat. Ezért olyan jó felnézni, nyolgó ragyogó csillagokat. Gyülekeznek a lángok, koszorú már kék gyertek ég, ami a remény jelen. Az ablakokban este gyertyák égnek, az emberek szemében titkos fények. Szájukon mosoly, kezükben csomagok, emlékeik közt végig karácsony. Karácsony jön, és befogottak csendesen, a varázslattól mind megváltozott hirtelen. S olvasott első hó, lehet minden csupasság, a szeretet most már a szívedben jár. Miről szól advent második hete? A második erény az igazságosság. Az igazságosság arról szól, hogy mennyire vagyunk őszinték magunkhoz, és ezáltal másokhoz. Ha az ember nem őszinte önmagához, soha nem fogja azt érezni életében, hogy elérte, amit akart, meg becsapja önmagát, és olyasmivel tölti az idejét, hogy nem vélte az önmagához. Gazdagodjunk emberségben, és osztozkodjunk szeretetben. Jusson mindenkinek jóból, felvidító és hálás szóból. S tartson mindez még sokáig, éppen jövő karácsony, hogy akkor is szépen szóljon, és minden jóért hálát mondjunk. Thank you.
ahol kocorász keresgél, de vajon talál-e egyebet, három vagy négy megfagyott levelet? Hóporzik az úton, cseng csörög a szán, hóborult a rétre, húcsillog a fán. Húcsillagok szállnak, húj ki fényes nap, varázsolj a földre, hóvilágok.
Legyen világosság földön és egekben, érintse nyitottság tiszta lelkületben. Fényben rezeg a fenyő, lobognak a gyertyák, ünnep van ma, karácsony látogatott el hozzá. Karácsonyfa, karácsony, aranydió, zöldágon, csillagszóró gyertyafény, ég a fenyő ünnepén. Csilingel a csengetyű, szép vagy fenyő, gyönyörű. Karácsonyfa, karácsony, nincs is szebb a világon. Csilingel a csengetyű, szép vagy fenyő, gyönyörű. Hozzám jöjjetek, körbe álljatok, színes díszeket rám aggassatok. Minden bánatom, hogy múljon tőlem el, gyertek el és díszítsetek fel. Thank you.
sikert.